már csak kipattogtatom ezt a kis huboricát, és semmit sem akadályozhat meg abban, hogy bemutassam ezt az eszement filmet. Jól van. Jól van. Türelem. Ismerd meg az erős sötét oldalát, és akkor megmented az Atari méltóságát. You don't know the power of the dark side. Igaz, amióta az asztmabibát nem adják közgyógyellátásra, a légzésen már a háttérzeit is elnyomja. A javasolt támadésztől meg az egész testem megégett. Itt is mondhatik a Star Warsról. A Star Trek mellett a legnagyobb hatást gyakorolta a sci-fi műfajra, és előbbivel ellentétben azt a kevésbé elvetemültek számára is közérthetően tálalta. Nehéz is jelenti, hogy George Lucas már 1971-től folyamatosan boltolt a történetében, ami többször is elvetésre került, mondva a közönség nem érteni a filmet, 1977-ig kellett várni, mire az első film elkészülhetett. Érdekes módon J.K. Rowlingnak is sokat kellett szaladgálni kiadott után, gondolom így a fejében, hogy halmak jadlasítva a Harry Pottert. Nem is csoda, hogy ilyen kezdéssel egyetlen filmnek tervezték a filmet, amelynek karaktere és elnevezései, valamint a cselekmény folyamatosan csiszolódtak az előkészületek során. Érdekes módon számomra az elnevezések okozzák a legtöbb fejtörést, Skywalker, ami eredetileg Starkiller volt, vagy a Death Star, sőt, a főcím, a Star Wars is olyan brutál hangzanak, mintha 5 éves találta volna ki őket. A történet sem volt épp a legeredetibb, de igazából ezek a fordulatok pont a Star Wars sikeróknál váltak mindenhol felbukkanó közhelyekké. A folytásokkal szép egészé állt össze a trilógia, és sikeresen kinyomláltak minden karaktert a végére, ezért is tűnt logikusabbnak, hogy a rendkívül ikonikussá váló Anakin Skywalker előélete kerüljön a reflektorfénybe egy új trilógiával, de George Lucas széthulló magánélete és elkeserítsége 15 évig megszakította a Star Wars pályáját, de legalább kapott a film 1987-ben egy őrületesen jó paródiát, meg persze volt pár borzalmas kópia egészségükre. Ez szomorú, de értőigszer régen minden jelmez, díszlet és effektet tervezni, makettelni kellett, élőben robbantani, nem egy zöld háttérrel ugrálni és CGI-jal feltölteni, szóval minden drágább volt, de számomra pont ezért szimpatikus például az Amy James movie, mert az is a hagyományos módon effektel, talán egyetlen jelenet volt, ahol engedtek a számítógép csábításról. Na de, az új remény 1977-ben jelent meg pont, mint az Atari 2600, és 1983-ban Jedi visszatér, pont az észak-amerikai videójáték válság évében, hogy szinte kötelez az Atari Star Wars párosítás. Az őrjáték amúgy is népszerűen voltak, egyszerű volt őket leprogramozni, sok tanulás sem igényeltek a játékostól, a robbanások még elég volt a fehér zaj effekt, erre az űrben nincs műanyag, így a hang terjed, de csak nincs minden. Hivatalosan 5 Star Wars játék jelent meg az Atari 2600-asra, a hivatalos Atari Arcade játék átirata, ami a Death Star elején utolsó jelenetet dolgozott fel, és meg kell hagyni korát megelőzve egy kamu 3D világot tár elé, respect! Az eredeti játékot maga George Lucas is kipróbálta. A birodalom visszavág hagyományos vonalat követett, az AT-AT lépegetők végtelen tömegeit kell elintéznünk, a Jedi visszatér már nem egy, hanem rögtön 3 játék ötletét hozta, az Immaculate Adventure egy részletes kalandjáték az Endor csatákról, AT-ST lépegetőkkel, rohamosztogosokkal, de valahogy megmaradt prototípusnak, még ránézésre is az egyik legjobb 2600-as játék lehetett volna. A
Final Battle annyi, amit a címe sugal, át kell hatolni a védőpajzson, vagy szétadni az új Death Start. A végére hagytam az általam birtokolt játékot, a Jedi Arena, ami érdekes módon ritkábbak közé sorolható, és valahogy nem is igazán kedvelt a játékosok körében. Maga a körítés inkább illen az első részhez, amikor is Luke nagyban gyakorolt az edzőgőben és ízlelgette az előtt, szóval érdekes, miért a Jedi visszatér kapcsán jelent meg. Lássuk, mit is tud ez a játék, csak nem pazarolták a lehetőséget, és megtanítja nekem a Jedi, vagy éppen a Sith rég alatt. Zavart érzek az erőben, ez mégis micsoda? Melyik vagyok én? Hát, ha tényleg ilyen volt a Jedi képzés, nem csoda, hogy annyian a sötét oldalra álltak. A felállások adott két Jedi tanulca legkézismertebb sci-fi fegyver egy-egy példányával, de nem mozdulnak egy centig sem, ellenben a gömb kettejük videóban cikáltak és próbálkoztak a szivatásukkal, sőt időközönként átmegy önjáróba és rómulakörtől mindkét félnek. Mindentől nyilvánvaló, hogy valamelyik Jedi mókussal vagyunk, de valamit nem értek. Az egyik fél szomorúan néz maga elé, lehet, hogy ez two-player only, de akárhogy is ránciválva a joystickot, mint teljesen önjáró volna, talán rosszul csinálok valamit. Use the pedal, Luke! Pedalt? Különös a kazettán egy szóval sem említik a csúszákat, de ha az ember felcsapja az internetet, vagy rendelkezik az eredeti füzetekkel, már is okosabb lesz. De legalább beszélhetünk erről, és a 70-es évekbeli kómok irányítói átörökölték a következő generációba, többnyire ehhez hasonló ikert irányítókat gyártottak, leginkább az Atari-ra volt jellemző, de birtokoltam rövid ideig a Commodore kiadást is, pedig ilyen volt csak fehér. Mivel két pedalben egyetlen írásban voltak 4 játékosra építő pedali játékok az Atari-t, mint például a Warlords. Egyszer érdemes lenni róluk is egy bemutató, csak ritkák, mint a jó Superman játék. Akkor most már mind adott egy jó játékhoz. Most már csak úgy átad az erő és a Star Wars hangulat. A Jedinek éreznie kell, hogy minden tagjában szétárad az erő. Nem is félek tovább, mert a félelem a sötét oldal kapja. A félelem tükröt szül, a gyűlöletem, a gyűlölet két és szenvedést. Engedj szabad folyást a gyűlölet. Nem. Akárhogy is használom a képzelőerőmet, ami Atari játék esetében elengedhetetlen, egyszerűen nem. Ez nem igazi Star Wars játék, és én erre adtam ki pénzt. Engedj a haragodnak. A Pista, veled az erő! Hogy dalad ma? Aki a játék amúgy elméletszerű idétlenkedésnek, de a Star Wars alapján az ember tényleg akciójátékra vagy szimulátorra gondolna, ezzel előbb emlékeztem Missile Command jellegű bázisvédős játékra. Ilyennek is kell lennie, majd a diktátor leszek már, hogy milyen képzőeszköz azokat valóban tisztelnek. Nehogy ne legyen ilyen negatív a történet, készült egy egész érdekes játék a Metal fejlesztésében, akik amúgy az Intellivision elköltésért felelősek, de csak 2000-ben a Retrotopia tudta el a Swordfightot, ami egy meg nem jelent Star Wars játék az Atari 2600-ra, amire nem kaptak licenciát. Cartridge-el még nem találkoztam, de sok más meg nem jelent játékait a romot beleépítették az Atari Flashback-be. Nekem egy Atari Flashback kötőn van 92 beépített játékkal, de rendezvények a többire ezt viszem, tehát kicsi, könnyű és nem kell kazikat védíteni. Eredetileg lógép, ami nem akar több lenni annál ami. Sajnos kazitírás nincs rajta, de ezen túl egész dizájnos és minőségi, alapból két az eredeti irányítótól folyazó, de azoknál sokkal rugalmasabb joystick jár hozzá, ami ráadásul wireless, de én továbbá is vendéges példásokat preferálok, meg azokban mindig meg lehet nézni, és kiválóan fogadja azokat, amiket az eredeti gép is támogat. Legyen elég egyik kicsiségben elég hardware bemutóval vagyok már biztos. Amennyiből tudjuk kiválasztani a kívánt játékot, nem csak véletlenszerűen bejönnek, mint a többi klónnál vagy ömlesztett kazinál. A Swordfight pedig le sem tagadhatja, honnan az inspiráció a tűzgomban már is kivillan a fénykart. Ám érdekes módon nem pazarolták el az oldalirányokat, és a karddal egész tűrhetően meganimált koreográfiákat alakíthatunk ki, hogy a karakter a tűzgomban vagy közelít, vagy meghátrál. Ez ezerszer inkább méltó lenne a Star Wars névre, mint a Jedi Arena, csak a karaktereket kicsit át kellene rajzolni. Egyetlen hatalmas hátránya viszont van, ami megbocsájthatatlan. Csak két játékos ott van! Inkább szétárad benned a gyűlölet.
én vagyok a fiad. Nem! Ez nem lehet! Ez hazugság! Ennyit a 80-as évek játékairól. Azóta se szeri se számos Star Wars alapú játékoknak, most a Fallout 4 mellett az új Star Wars Battlefrontra iszol a név. Ezekkel bevallom magam nem játszottam, eleve bemódoltam a filmben lemaradások, ha már gyerekként meg voltam őrülve Darth Vader nagyúrért, és számomra az első 3 rész mindig van, hogy megnézni. Első Jar Jar idétlenkedése és Darth Maul jellegtelensége, a másik eset pedig Anakin nyáladzzása és ostobasága, valahogy nekem a nagyúr nem egy hideg tekintetű, állandóan hormonjaitól zavart tínédzsernek tűnt az alaptrilógia alapján. Meg hát az erőviszonyok is szinte Bleach mondjára voltak randomok, amit a falra mászom. Az új filmekkel pedig nem csak a Walt Disney miatt vagyok szkeptikus, róluk az Epic Random of History tolmácsolta a véleményemet, eleve a Jedi visszatér végére meghalt mindenki, ki valamiféle misztikummal szolgáltott Darth Vader, Darth Sidious, Boba Fett, Jabba, Yoda, az új hősök és a gonoszok is az ételből jönnek, előbbi estében érdekes, hogyan lett afro-amerikai rohamoszlamos, nagyon nagyon Django Fett trukjai, ami meg kétségtelen a Vader imázsra épít a tűrös macsa arcú fekete maszkával és túlzott hangjával, de a Death Note is bebizonyította, hogy egy méltón két karaktert nem szabad egy pótlékkal helyettesíteni. Úgy ezt én meglátjuk. Kívánok mindannyiótoknak eredményeben gazdag félesztendő, az erő legyen veletek, nekem még magad tenni. Neked egy dolgod van, a gyűlölet. Ne gyere közelebb!